Hello, hello, szevasztok! Üdv a stream és a bot nézőknek, szevasztok! Bevárunk mindenkit. Mai nap is szokás szerint Horizonozunk. Pörgetjük a sztorit tovább. Hát ha sikerülne a héten kimaxolnunk. Hát ha. Szerda van, szóval bele kellene húzni. Tehát durván... hogy is mondjam, tehát ilyen 1 óra híján a közepén járunk a játéknak. Szóval legalább még egyszer ennyi van belőle, ez nem egy ilyen 6 óra még biztos van a játékból. Hogy... ja, szerintem húzzunk bele. Addig is, amíg tölt, addig ér mindenki, aki szeretne. Na, ugye ott hagytuk abba, hogy az alrendszereket össze kell szednünk, de a képzettséget, azokat mi már nem csináljuk. Lehet, hogy nem mentett el. Ezek megvannak, ugye? Aha, csak ez 3 felnövelni. Ez kéne. Jó, itt megpróbáljuk mindnek elérni a 10-es szintet, az már 2-be kerül, 1-et tudunk valahova, azt még az... ezek mind 2-k. Ajajajajaj. Semmi gond. Nem kell, de... hadd legyen. Tudom, hogy tehát lehet velni? Nem. Oké, küldetésünk, ugye van mellék küldénk, amihez vissza kéne menni. Ez pedig ez. Csak az kurvára nem itt van, hanem ott vissza. Úgyhogy még nem a főküldővel megyünk előre, hanem visszafordulunk. És kimegyünk a másik kijáraton. Oh, Aloy. Your Karja friend came through. She went to that Ossaron camp you two were looking for, to the southwest. Micsoda? Ez hogy kenni a Hattori Hanzót oda nézve? Hogy tanulja? Mit szerettél volna? Aloy, sorry, I didn't mean to startle you. You sure you're okay being alone in here? I have Gaia, and learning how to interpret the glyphs of the old ones, it keeps me occupied. Have you gone back to Plainsong at all? I thought about it, but I wouldn't know what Nem to tell igazán them. szeretne The visszamenni. chorus already thinks me a thorn in the thicket. If they knew what we did to Fa, even if they understood, there'd be little they could grasp about all this. No. Valahogy én is így For sejtem. now, I Ezt is must elég leave the nehezen tribe dolgoztak, behind. de nem, hogyha még ezt elmondanák neki. Mennyi, ha várjál már, itt még vannak izék, interaktionok. Sounds like you met my friend Talana. Yes, the Karja Huntress. I haven't seen armor like hers since the Red Raids, but Varl tells me that she too suffered at the hands of the Mad Sun King. Így van. Yeah. She's one of the good ones. Trust me. Erről meg... So you've been talking to Gaia? Várjál, aha. Yes, Több mindenről she was kérdezni. kind enough to take me through some of the history of the old ones, including their demise and the heroic actions of her creator, Elizabeth Sobek. I was surprised to see she was you. Past, but reborn? Not that I claim to understand how. Lemásolt minket, vagy magát, és úgy lettünk mi. You mentioned you've been teaching yourself how to read? Yes. Gaia was kind enough to put together a list of glyphs used by the old ones. She helped me decipher some of the data you've collected and showed már me ő is how to use elkezdett the ilyen focus nyelven to help the beszélni, mint mi. process. It's not easy, but it's been working so far. That's good to hear. Did Gaia tell you anything about the Zeniths? She did, though it wasn't exactly easy to believe. To think that there are places among the stars where life can bloom as it does here, it is humbling, to
to say the least. And heartbreaking. That such life should be bent on destroying ours. Hát igen. So, how does a tribe like the Utaru manage to maintain the peace with warriors like the Tenakth? By holding them off. When our fields bloomed aplenty, the Tenakth looked upon our lands with envy. But Plainsong's dishes provided sanctuary and high ground to keep invaders at bay. Aha. In the end, even the Tenakth saw sense in a truce. The Utaru promised to provide the Tenakth with food from our crops every year. In exchange, the Tenakth would relinquish one of their own, a veteran, to train the Utaru in combat. This custom was abandoned a few years after the derangement. But some veterans still remain in the plains. Aha. I've been meaning to ask, what's the deal with you and the chorus? You didn't seem to be on the best of terms. That's what happens when you're the one Utaru who insists on publicly defying them. Twice. Oh. When the Karja invaded the Utaru plains, they did more than just attack our villages. They burned our fields, took our people as slaves, and murdered those who were too weak to make the trip back to Meridian. To be sacrificed in the Sun Ring. I was helping the healers back then, as waves of refugees swarmed into Plainsong. The chorus was divided in how to face the invaders. Some saw sense in raising arms. Others believed the dishes would keep us safe, as they had many times before. And while they bickered, I buried the seeds of the fallen. See. It couldn't have been easy. Seeing your people suffer while the Karja invaded your lands. I come from a small village near Plainsong. My grandmother used to say there was no seed that wouldn't grow there. I moved to the dishes when I decided to apprentice as a healer. When the Red Raids began, I thought about going back. But the injured kept pouring into Plainsong, day after day. So I kept putting it off. One day, I woke up to hear a Karja raiding party had ransacked my village during the night. I rushed there with the healers to help the survivors, but there weren't any left. The smell of burning flesh haunts me to this day. I'm sorry, Zoe. I made it a point to appear before the chorus as soon as we returned, to demand that we take a stand against the invaders. I was denied. So I left to fight on my own. You said you set out to fight the Karja alone? I did. But it turned out I wasn't the only one. News of my disagreement with the chorus spread through the plains. Before I knew it, I had more than a dozen Utaru warriors ready to follow me into battle. Save. We knew we couldn't take on the Karja armies head-on. But we also knew the lay of the land better than they did. We ambushed smaller raiding parties, sabotaged their supply lines, and hit their encampments at night. Sounds like you were a force to be reckoned with. Enough that the Tenakth took notice. When the clans began to push the Karja back east, they let us join their ranks. We chased the enemy all the way to Barren Light. You said you were at Barren Light when the Tenakth defeated the Karja? Tenakth marshals climbed the cliffs of the Daunt under cover of night, then attacked from the other side. Before we knew it, the gates were open, and the full force of the clans burst through. What happened next was not something I like to remember. When all the dust and blood settled, I smelled it again. The stench of burnt flesh. Our enemies defeated. What was left of my squad returned to the Utaru Plains. I went back to Plainsong. But even as the harvest passed, it didn't feel like I'd truly returned at all. Is that when you became a grave singer? I thought soothing the suffering of others would somehow appease my own. Then you came along and gave me a choice. I could either sing at people's graves or fight for a chance to keep them alive.
I'm glad you chose the latter. Jó. I need to go, but if you need anything, you can contact me through your focus. I'll keep that in mind. Haverpajtás itt van? Nem tudom. Őt nem igazán látom. Az a másik kijárat, én arra akarok menni. A dudét azt nem igazán látom. Ez Gályával beszél, hogy a fene tudja. Azt nem tudom, hogy amúgy tehát by the way. Mert azt azért nem mondta, hogy ilyen sokat kell mennünk. Nézzük már meg. Hát mondjuk igazából nagyon nincs arra fast travelünk, tehát ide tudnánk menni, csak nincs. Az jó lesz akkor, érzem. Nem tudom, hogy itt megmerjem-e csinálni ezt a itt már azért lehet. Nem tudtam, hogy a bugolásnak próbáljuk-e hát, hogyha le tudunk jönni. Hogy mondod? Hol van a dude? Azért. Gyere csak. Arra lefele az jó. Ott a tollnak, de ezt... Igen, ezt a tollnaket már megcsináltuk. Hát, itt le tudunk jönni. Ja, várjam, hát ez nem is tollnak. Nem, te elmész a faszomba innen. Én nem vagyok rád kíváncsi. Rohadt repkedő robotok, hallod. Basz meg. Elütöttünk valamit? Az ott nem igazán tetszik. Ez egy sok. Próbamester. De ez nekem nem érdekel, hát én nem ide jövök. Haló. Miért kapcsoltál el? Engem ez nem érdekel. Maximum csak kereskedni állok meg. Jó. Mennyit tudunk venni? 50-et lehet elrakni. Mi lenne, ha mondjuk egy 20-at vennénk? Így van, azért nyilván lehet venni ilyen fegyvert. Megvegyük. Ők heavyznél lehet vele. És ez lehet, hogy kelleni fog nekünk. Egyelőre csak megvettük. Igen, meg is nézzük, tehát hogy minek a helyére tudnánk berakni ezt az íjat. Tehát van egy tüzes vadászíjunk, ami tud 2 dolgot, ez kell. Ez a harcos íj, ez jobb. Még az többet se, hát... Ezt lehet, hogy lecseréljük. Nem tudom. Mindenféle hát... De ez fagyaszt. Ez jobb. Egyelőre ezt... Hát... 18-20 cseréljük le. Jó, cseréljük le ezt. Berakjuk ide. Lehet rá használni cuccot.
Kritikus találat esély, vagy páncéltörő. Igaz csak... Hát... Jobb. Oké. Itt bármire tudunk még rakni? Cumót. Nem. Jó, megyünk tovább akkor. Igen, tudom, hogy távolsági fegyver, csak... Főzetet mindenféle, tehát healt azt kell csinálnunk. Ebből ennyi? Mert nincsen bogyaszünk. Mit tudunk növelni? Tegeszt. Az nekem jó. Csapdák is jók. Mert volt hasznunk benne. Okés. Menjünk tovább. Haha. Mivel tudnád? Engem csak ez basz fel, baszki. Nem már, hogy most sikerült bebagoltatnom oda. Jó, akkor azt a 500 métert megtesszük gyalog. Gyere! Kapta. Nem már, hát ez szólt a másiknak. Ide fog jönni megnézni. Nem, mindjárt letelik úgyis az idő. Talán egy Jacksonolhat. És erre megyünk. Van? Ez is az? Nagyon jó. Gyűjteni kell. Egy menedék. Várj, itt volt valami. Ez. Látom ott egy shelter. Chance to rest. Check my gear. De nem nézzük át a cuccainkat. Gyere csak! Tényleg lehet, hogy ez is kell. Sounds like someone's in trouble. Push back! Do not let them through! Do not let them through! We've got to defile our home! Barátom. Ahogy tehát semmi nincs craftolva, az jó, na? Don't let them surround you! No mercy! We can't let them defile our home! You okay? Get behind me!
szart csinálsz Remember ott. what you fight for. Ja, bazd meg. De ő is minket lőtt. Well, we'll see how this goes. Hogy van? They need help. Go! My arrow shall follow. We can take them. Push back. Do not let them through. Don't let them surround us. Ennyi? Ennyi. Mit nevettek? Hát én húztalak Save those smiles ki for your titeket a families. szarból. The Tanakh understand only strength, and ours was a poor display at best. They will be back. You, the one who actually won this fight for us. A word. I want everyone fortifying the pass. Később beszélgessünk? Nem, azt követni kell. Your warriors seem... Green is early spring. There are children playing with sticks. It's all I can do to keep them alive. Fújó himnusz, It'll only get milyen harder. So far, the néveszte. rebels have sent mere scouts, but it won't be long till they return for an all-out assault, and if they bring machines with them. We'll need a lot more than eager hearts to win. You seem to know a lot about Tanakh's tactics. Back when the Tanakh clans pushed back the Karja raiders, I joined the fight. The Tanakh taught you how to fight? More than that, they taught me how to work with metal. I'm probably the only Utaru who can. Never thought I'd be using what I learned then to fight against them now. We may speak freely here. Na? Beszélhetünk már? Benne... Tud-e? Tud-e? So, Hát a what's the plan? arcába kell The mászni, hogy plan lehessen was making beszélni. new weapons for my so-called fighters. Micsoda izéje van I neki? sent my best Fajazó climber, boss, bicskája? up the drum route to get the materials we need. Wide maws leave metal pods we use for crafting at its summit. But the derangement has made them as dangerous as the climb to reach them. Boss has yet to return. We have defenses to set up, and we are running out of time. If the Savior of Meridian is willing to lend us her strength a little longer, I believe you can get us what we need. You know who I am. Red hair, bow, fights better than 10 warriors put together. You're well known. And so is your little disagreement with the chorus. I understand what this place means to your people, but you're outnumbered and under-equipped. You can leave, head to safety. Have you ever seen a flower so small and white? When it falls, it looks like snow in spring. My daughter called them winter song. She carried their seeds to the day she drew her last breath. Now those seeds grow in the grove at the heart of River Hem, planted by my own hands. Hát meghalt As a do the lánya. ones of every brother and sister taken from us during the Red Raids. I will not abandon them. You know Zoe? I knew the warrior who led the bravest of my tribe against the Karja, but the Zoe that came back from the rout spends too much time dwelling on things that just had to be done. I'm not one for regrets. I'm sorry about your daughter. The raids took her from me. I found my peace in every Karja that fell beneath my spear. Now all I have left of her is planted in the grove here. No Tanakh will force me out. Do all Utaru carry seeds with them? We are given our pouches soon after we're born. When we die, the seeds are buried. A reminder that our deaths bring new life. It is how we remain one with the rhythm of the world. Hát ez is egy érdekes felfogás. What makes the path up to the drum route so dangerous? It's a cave of sunken passages and gaping caverns that only the very skilled can navigate. It serves as a safe haven for my people, but machines have patrolled its deepest passageways
ever since the derangement. Even so, River Hem and the Grove live off its waters. We are connected to it as much as we are to the seeds growing behind you. What exactly do you do around here? I am the metal weaver of River Hem. But all you Fémszövője really need to know mi about van? me is that I plan to keep my people alive. Hát ő a líder. Thanks to you, we might actually have a chance at that. Tell me more about these metal pods. They are tricky to collect. The wide maws sow them. One must be quick enough to gather them before the soil and water take them. But their metal is among the sturdiest I've ever weaved. Without them, our chances of survival are slim. Most hallottam Well, még if there's no erről. convincing you to leave, I guess we're making some weapons. You have my thanks. There's no time to waste. Follow me. Fegyvert fogunk készíteni? This way. A küldetés címe a gyökerek, amelyek With those pods and a összekötnek. whole lot of luck, we just might get Ezt out of lehet egy this kicsit alive. másképpen is értelmezni. Let's hope these sprouts can hold their ground against a squad of machines. I can only cover so much ground, and my joints aren't what they used to be. Looked to me like they chose to stay here as much as you did. It'll be the fight of their lives, that's for sure. Nem megyünk egy kicsit gyorsabban, de csak egy kicsit. Almost there. This is the best we can do to hide those who cannot fight. But if we fall, the Tanakh will find them sooner than later. We're here. De hol? Csak beszéljünk, hát ezt nem viszem el. This is it. Do you have any questions? Hát mit tudom én? I'm ready. Good luck. Come see me at the forge when you're done. Menjünk fel a tetejére. Guess I better start finding my way up to the top. Mászunk. I need to find a way up there. El kell jutnunk oda. Hiszem, hogy erre kell menni, szerintem át kell menni másik oldalra. Aha. Ez... te mi I vagy? don't think I'm getting anywhere through here. Mi ez? There doesn't seem to be an easy way to climb in this cave. But if there's things up here, there might be some underwater. Maybe they can lead me someplace with a path through these caves. Oda nem... I can't go up. Maybe I need to go down. Tényleg mi van, hogyha a vízen kell keresztül menni, de ez itt például... Q said this place was full of tunnels. There might be some underwater. Igen. They could lead to a way through these caves. Csak arra voltam kíváncsi, hogy át lehet-e menni esetleg. Jó, megvan, megtaláltuk. Levegő vissza.
Megjöttünk. Refreshing. I'm guessing that's Faust. Mi These volt ones ez? were made by machines. Egy I should take a hullala. seed pouch to Q. Vausz. It seems to mean a lot to the Ataro. De mi az Isten vagy? Ah. Őt elkentük. Azt a kurva. Let's find a way up these caves. Ó, ők voltak ketten. Erre. Biztos, hogy erre? Shortcut? Nem. Ezt be lehet gyűjteni. It's green like blaze, but it's hard and shiny. I wonder if merchants would be interested. Itt egy letra. Ha ne talántán gondunk lenne. Akkor gondolom, hogy át kell ugrani. Ez csak ezért volt itt. Oda nincs értelme átmenni, mert az lentebb van. Igen, gondoltam, hogy ez lesz. Tehát... Valahogy felfelé kéne menni. Ez mi? Semmi. Itt csak ide lehet jönni. Másfele nem. Hogyan lehet fentebb jutni? Ez ugyanazon a szinten van. Tehát azt nem értem, tehát most miért kéne átmennem oda? Vagy erre, de miért? Most lejöttem ugye erre a peremre.
Csak most érted, most ugyanott vagyok, mint az elején. Valamit nem látok, amit kéne. Erre felfele nem lehet menni. Lehet, hogy csak nem láttam. Szerintem, tehát amúgy szerintem egyáltalán nem lehet. Az, hogy átmegyek oda, én szerintem sok értelme nincsen. Átmehetek, csak szerintem nincs értelme oda átmenni. Innen sem lehet tovább mászni, úgyhogy ez egy fasság. Szerintem. Majdnem leestünk. Értelme nincs, mert csak lefelé lehet mászni. Ezt is elbasztok. Most ezt csinálna valamit amúgy? Én erről semmit nem tudok. Annak voltunk a másik oldalán, és nem tudtunk tovább menni. Így győztük le Jacksonékat. Mindenhol is körbenézek. Körbe mentünk. Érted most? De itt lentebb esünk egy szintet. Itt lenne a shortcut, csak nem tudom feloldani. Oda fel tudok menni, az addig oké. Csak érted, hogy innen nincs tovább. Hát most oda felbagolunk, oké, csak erre nem megyünk tovább. Ezt meg nyilván lenyitottuk magunknak valamiért. Ez most egy geciség. Nyilván lehet lefele menni, de miért menjünk lefele? Ez itt, ez eddig van.
ide eljutunk, innen meg olyan, mintha azt mutatná nekünk, hogy menjünk oda, de hát ott nincs értelme oda menni. Itt ide jövök a cuccért, tehát ott jöttünk be, nincs értelme oda menni. Miért menjünk oda? Mi van akkor, ha... Tehát most itt van egy barlang. De az is egy barlang ott, nem? Mi van, ha azt kellett meglátnunk, hogy ott is van egy barlang? Már ha jól lát, bár nem biztos, hogy az az. Lehet, hogy csak tükröződés. Rohagy meg! Hát ezt észre se vettem. Ezt elrejtette a játék. Vagy csak én vagyok bénaszar. Mi jó az elugrás, te. What was that? Megváltoztak a színek. Egy picit. Most meg vissza. Szerintem a napfény jött. Made it. Time to find those wide moths. Oh, balls. There they are. Those pods they're ejecting. They must be the ones Q needs. Looks like I can just pick them up once they fall to the ground. If I'm quiet enough, I can get them without the machines ever knowing I'm here. Ez amúgy egy víziló, csak úgy mondom. Az jó. Nézd meg. Az a baj, tehát... Ez egy geciség volt. Ó. Az a baj, közben szednem kéne a cumót. Nem tudom, mi történik jelenleg.
Á, de jó, pont eltalált őket. 2 van. Azt a kurva. Still in this fight. Az jó. Mi talált el? És elkezd úszni, ahelyett, hogy lőne. Ajaj. Nem. Azt láttátok? Be on my feet. Azt hogy? Azt tudom, mennyit szedtünk össze alatt. I'll grab this now. Jézus, az mi volt? Oh. That's that. I should check the wide maws for pods. This one should do. There we go. Így is That be should lehetett do it. gyűjteni. Better get back to Q with these. Jesus Christ. Szóval egyből 2 amit beadni azért az nem semmi.
Hallod, de amúgy tehát megcsináltuk. Mondjál már nekem valamit. This will break my fall. I'm back at the cave entrance. I can make my way back to Riverham from here. Vissza kell mennem egészen odáig. Mert ő visszament. Köré rohadék, vagy azt hittem legalább megvársz. Csá. I got what you needed. Not a moment too soon. Did you find Voss? I brought his seed pouch back. I pray it'll be the last I bury. But now I need to get the weapons ready. Let's hope it'll be enough. It'll have to be. Lehet még vele beszélni? What? Nem tudom. De mi? Na. Hold the line! Our people need us! Hold on! Kapta. This isn't a battle worth inking! Micsoda? You okay? Húha! Elakadtam. Hát érved már. Oldja meg a gyengevelő. Aloy, get to some cover. Patch up those wounds. This is our home! Can't do much of that. Tehát semmi izé nincs. Tehát mivel híleljek? You're not welcome here. Érted? Itt van a heal a csatamező közepén. Mi Guess értelme? these young ones knew how to aim after all. Even so, we owe you this victory, Huntress. It wasn't my strategy or craft that got us here, Q. I just brought in some parts. Even so, I want you to have this.
It did good by my people. When we It'll should do good by you. I'll take good care of it. Be safe out there. when we should